Már Ildikó vagyok, és láthatatlan fogszabályzót hordok most már 4 hónapja. Az Egressy Dentalnak az oldalát olvastam, reklámok alapján, és körülbelül egy fél éve gondolkodtam rajta, és 4 hónapra használom ezt a fogszabályzót, és nagyon bánom, hogy nem előbb jöttem a Ruska Nikolett doktornőhöz, és kezdtük el ezt a láthatatlan fogszabályzó kezelést. Attól féltem, hogy ez egy ilyen sines, amiket látok fiatalok, meg gyerekek szájába. Semmit sem érzek, nem is szúr, nem is fáj, nyelvemmel sem érzek semmit, és az ismerősök és a rokonok, barátok senki nem vette még észre, hogy nekem fogszabályzom van. Családi rendezvényeken, hogyha eszek, vacsora van, könnyen ki tudom venni a számból, mosható, esztétikus, könnyen kezelhető, se foginybántalmak, se nyelv, se szájszárazság, se ízületi, semmi problémát ez nem okoz, amit én először tartottam. Van egy ilyen szép kis, nagyon szép kis tok, ebben vannak kivehető dolgok, és akkor ezt így felpattintom előre, és ennyi. Nem zavar egyáltalán, szerintem nem is lehet hallani a beszédemen, hogy benn van a fogszabályzó, mint ahogy most halljátok. Nagyon könnyű a tisztítása, egy ilyen kolgétos tablettába naponta beáztatom, mosom ugyanúgy fogkefével, és 2 hetente kell új fogsineket cserélni, amit a doktornővel megbeszéltem. Amúgy neked feltűnt, hogy bemutatkozásnál is láthatatlan fogszabályzó volt rajtam?